Szentlecke Szent Pál apostolnak a Galatákhoz írt leveléből. Testvéreim, a szabadságot Krisztus szerezte meg nekünk. Álljatok tehát szilárdan, és ne hagyjátok, hogy újra a szolgaság igájába hajtsanak titeket. Testvéreim, a meghívástok szabadságra szól, csak ne éljetek vissza a szabadsággal a test javára, hanem szeretettel szolgáljatok egymásnak. Mert az egész törvény ebben a mondatban teljesedik be. Szerest fele barátodat, mint saját magadat. De ha egymást marjátok és rágjátok, vigyázzatok, nehogy felfaljátok egymást. Kérlek tehát benneteket, hogy lélek szerint éljetek, és akkor nem teljesítitek a test kívánságait. A test ugyanis a lélek ellen tusakodik, a lélek meg a test ellen. Ellentétben állnak egymással, s így nem azt teszitek, amit szeretnétek. Vezessen benneteket a Szent Lélek, akkor nem vagytok alávetve a törvénynek. Ez az Isten igéje. Amikor már közel voltak Jézus szenvedésének és megdicsőülésének napjai, elhatározta, hogy Jeruzsálembe megy. Követeket küldött maga előtt. Ezek elindultak, betértek a szamaritánusok egyik falujába, hogy szállást készítsenek neki. De azok nem fogadták be Jézust, mert Jeruzsálembe tartott. Ennek láttán a tanítványok, Jakab és János felháborodtak. Uram, akarod-e, hogy lehívjuk az égből a villámot, hadd pusztítsa el őket? De ő hozzájuk fordult és megfedte őket. Nem tudjátok, hogy milyen lelkület van bennetek. Az emberfia nem azért jött, hogy az embereket elpusztítsa, hanem hogy megmentse. Ezután másik faluba mentek. Történt pedig, hogy útközben valaki így szólt hozzá. Követlek bárhová mégy. Jézus így válaszolt. A rókának van odúja, az ég madarainak fészke, de az ember fiának nincs hová fejét lehajtania. Egy másikat Jézus szólított fel. Kövess engem. Az így válaszolt. Uram, engedd meg, hogy előbb elmenjek és eltemessem apámat. Hagyd a holtakra, hadd temessék el halottaikat, mondta neki, te pedig menj és hirdesd az Isten országát. Egy harmadik ezt mondta neki, Uram, követlek téged, de engedd meg, hogy előbb elbúcsúzzam a családomtól. Jézus így válaszolt, aki kezét az eke szarvára tette és mégis hátra tekint, nem alkalmas az Isten országára. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban, szeretett jó testvéreim, egy szerzetes a következőket vallja az Isten keresés lehetőségeiről. Valójában azt mondja a szerzetes, két úton juthatunk el az Istenhez, két úton juthatunk el az Istenben való hithez. Az egyik, hogy észreveszem a létezés csodáját, hogy észreveszem azt, hogy élek, és az életemet az Istennek köszönhetem. Az Isten teremtette az embert. Az Isten hozta, hívta,
létbe az ember. Meg kell köszönnöm, hogy részese vagyok az Isten teremtésében, hogy teremtett vagyok. A másik út, mondja a szerzetes, hogy észreveszem a szeretetet, mint Isten hozzám való viszonyát, hogy szeretve vagyok az Isten által. E két út egyé válik, ha Krisztus követésére vállalkozom. Márpedig minden megkeresztelt ember Krisztus követő. Ez a két alappillér kell, hogy ott legyen az életemben, amire építem a hitemet, az életemet. A létem, amit az Istentől kaptam, legyen az akármilyen, és ő hívhat vissza magához engem, és a szeretet, amit az Istentől kapok, amit tovább kell adnom. Jézus, aki életre és szeretetre hív. A mai vasárnap evangéliuma azzal kezdődik, hogy Jézus elutasítást tapasztal a szamaritánusok részéről. A történeti háttér, azaz annak ismerete, hogy a szamaritánusok évszázadok óta ellenségesek voltak a zsidókkal szemben. Ez csak részben ad magyarázatot a mostani viselkedésükre. Nem csak arról van itt szó, hogy Jézussal, mint emberrel viselkednek barátságtalanul, hanem arról, hogy Jézus, mint a Messiás utasítják el. Hát ez az ellenséges magatartás nem tetszik az apostoloknak, a Jézus követőknek. Ezért mit alkalmaznak? Bosszút akarnak alkalmazni. Szemet szemért, fogad fogért. És ezért mondják Jézusnak, hogy büntetést érdemelnek, de Jézustól távol áll ez a bosszúálló lelkület. És emlékezteti az apostolokat arra, hogy a rossz indulat, a gyűlölködés, a harag méltatlan az ő tanítványaihoz. És ez ma is így van, testvéreim. Hallottuk a Szent Leckében a fő parancs második szabályát, szeresd a fele barátodat, mint saját magadat. És az ember, valljuk meg, kit szeret legjobban? Saját magát. Csak nekem legyen jó ebben a mai világban. Utána, e rövid jelenet után három találkozásról számol be Lukács evangelista. Két személy önként saját elhatározásából jelentkezik, hogy Jézus tanítványa legyen, egyet pedig Jézus hív a követésére. Ez a három találkozás más-más oldalról világít rá a tanítványi lelkületre, a keresztényi lelkületre, a Krisztus követés lelkületére. Nézzük csak meg most ezeket a találkozásokat. Először egy nagyon magabiztos ember lép oda Jézushoz. Azt mondja neki, követlek, bárhová mégy. Milyen határozott ember? Aki határozott, az elszánt ember. Hát ő is egy elszánt ember volt, és úgy gondolja, hogy ő teljesen tisztában van azzal, mi mindennel jár ez a Krisztus követés. Mi mindennel jár a tanítványi élet? Aztán Jézusnak a figyelmeztetése lecsillapítja benne ezt a kezdeti lelkesedést. Azt mondja, Jézus a rókának van odúja, az ég madarainak fészke,
de az ember fiának nincs hová fejét lehajtania. Azt gondolnánk, hogy Jézus olyat kér tőle, ami egy embertől nem elvárható. Még olyan személytől sem, akiben a jó szándék mellett megvan az a határozottság, a kemény elszántság. Jézus csak annyit kér tőle, amit neki is el kell viselnie. A jelentkezőnek csak annyit ígér, hogyha jön, beáll a sorba, ha valóban követője lesz, akkor a sorsa, az élete ugyanolyan lesz, mint az övé, mint Jézusé. Ha nélkülözni kell, akkor nélkülözni kell. Ha szenvedni kell, akkor szenvedni kell. Ha neki, a mesternek is nélkülözésben lesz része, akkor a tanítványoknak is ezt el kell fogadni. A második találkozásnál, ahogy mondtam, Jézus szólít meg valakit, és arra kéri, hogy legyen a követője. Egy új életre hívja őt. De mintha ez az ember nem volna felkészülve még a Krisztus követésre. Váratlanul éri a meghívás, régi életének a feladataira, a kötelességeire gondol, amelyek megakadályozhatják őt abban, hogy elinduljon az új élet útján. Harmadikként ismét egy önként jelenkező áll oda Jézus elé, aki ugyan kifejezi a szándékát, hogy Jézus tanítványa szeretne lenni, de majd késlekedik. Mert előbb még van feladata, szeretne elbúcsúzni a családjától, csak azután indulna el. Ezt mondja, Uram, követlek téged, de engedd meg, hogy előbb elbúcsúzzam a családomtól. Akkor Jézus a válaszában figyelmezteti, hogy aki a követésére vállalkozik, annak csak előre szabad néznie. Csak az elérendő cél felé szabad néznie. Itt nem vigyázat, itt nem a családot nézi le Jézus. Sőt, de igenis, aki egyszer az eke szarvára tette a kezét, az már nem nézhet vissza. Lukács evangelista nem jegyzi le az evangélium végén, hogy miként döntöttek ezek az emberek. Talán azzal a szándékkal hagyja nyitva a történetet az evangélista, hogy az olvasó döntsön. Kedves testvérek, érdemes-e három személy valamelyikének a helyébe képzelni magamat? És a kérdésekre adjam meg őszintén a választ, mint Krisztus követő, Krisztus hívő. Kész vagyok-e határozottan indulni Jézus nyomában? Készen állok-e, hogy azonnal minden késlekedés nélkül kövessem őt? Ahogy tette mondjuk azt Ábrahám, amikor arra kérte az Úr, hogy hagyja ott mindenét, és kövesse. És Ábrahám ott hagyta mindenét. Belement az Istennel való nagy kalandba. Vagy, ahogy Assisi Szent Ferenc tette, az Isten váratlanul is beléphet az életünkbe. Miért ne? Ferencnek is váratlanul lépett be az életébe. És ő maga mögött hagyta a régi énjét, és tudjuk, hogy mi lett belőle. És kész vagyok-e Jézusnak adni az egész életemet? Nem csak annak egy kis darabkáját, ezt meg ezt, Uram, a tiéd, a többit megtartom magamnak. Az egész életemet. Adjam meg ezekre a kérdésekre őszintén a választ.
Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Pontius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon föltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szent Lélekben, hiszem a katolikus Anya Szent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Amen. Kérjük testvérei mennyei Atyánk segítségét, hogy keresztény hitünkben és a hitünk szerint való életben álhatatosan megmaradjunk. Urunk, adj erőt, hogy a rosszat a jóval győzzük le. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add meg, Urunk, hogy Isten népe megerősödjék a hitben, és mindenkivel békességben éljen. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add meg, Urunk, hogy keresztény népek vezetői testvéri felelősség tudattal irányítsák a rájuk nézottakat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add meg, Urunk, hogy a hívők hite és élete például szolgáljon a világnak. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add meg, Urunk, hogy kegyelmed által keresztény életünk gazdag legyen a jó cselekedetekben. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk Istenünk, erősítsd meg bennünk a hitet, hogy általa fölismerjük az igazi jót, és kegyelmed segítségével meg is valósítsuk az földi életünkben. Krisztus, ami Urunk által. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Istenünk, te a szentségi jelek által árasztod lelkünkbe a megváltás kegyelmét. Add, hogy szolgálatunk méltó legyen szent titkaidhoz, Krisztus, ami Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Az ő csodálatos műve volt, hogy a húsvét szent titka által a bűnből és a halál igájából arra a dicsőségre hívott meg minket, mely által választott nép, királyi papság, szent nemzet és a te megváltott néped lettünk. Így mindenütt hirdetjük hatalmas művedet,
hogy a sötétségből csodálatos világosságodra hívtál meg minket. És ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek és minden seregek a mennyben a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Most pedig imádkozzunk úgy, ahogyan a mi Urunk Jézus Krisztus tanított minket. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét, őrizd meg szándékod szerint békében,
és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a szeretetben. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Isten bárányainak elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Thank you.
Könyörögjünk! Kérünk Istenünk, éltessen minket ez a szent áldozat, amelyet bemutattunk, és amelyben részesedtünk, hogy örök szeretettel hozzád kapcsolódva, örök életre szóló gyümölcsöt hozzunk, Ilona testvérünknek pedig szerezze meg az üdvösséget, Krisztus a mi Urunk által. Hirdetem a kedves testvéreknek, hogy holnap vasárnap a szokott időkben lesznek a szentmisék bemutatva reggel 4-8-kor, délelőtt 10 órakor, és Újhegyen délután 3 órakor szentmise lesz. A 10 órai szentmisét elhunyt Illés Józsefért ajánljuk fel halálának 3. évfordulóján. Egyben holnap lesz a nagykozári templomunk búcsú ünnepe is, keresztelő Szent János születése. 8:30-kor kezdődik Nagykozárban a búcsúi szentmise, lélekben ünnepeljünk együtt. Itt Gyárvároson, kedden, Szent Iréneusz püspök és vértanú emléknapján reggel 8 órakor csendes szentmise adakozó szándékára, szentmise után a Zsolozsmából a reggeli dicséretet fogjuk imádkozni. Szerdán Szent Péter és Szent Pál apostolok főünnepe, este 6 órakor énekes szentmise. Csütörtökön délután a szokott időben 3:45-től szentségimádás, 6 órakor csendes szentmise. Péntek, július 1-e, első péntek, este 6 órakor énekes szentmise Jézus szíve család szándékára, szentmise előtt imaóra, a Jézus szíve család imaórája és gyóntatás lesz. Jövő hétvégén évközi 14. vasárnap lesz, szombaton este 6 órakor elővételezett szentmise a családjainkért, és délután 3:45-től a szentmise előtt a Szent Mónika közösség imaórája. Jövő vasárnap is a szokott időkben tartjuk meg a szentmiséket reggel 4:30-kor, délelőtt 10 órakor, Újhegyen délután 3 órakor igeliturgia lesz. Jövő hétvégén, szentmiség után a kijáratoknál az országos Péter fillér gyűjtés lesz. Most fogadjuk a szentmise áldását. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Templomodból, Uram, mielőtt távozom, térdre hullva újból fohászkodom. Buzgón esedezve arra kérlek téged, áld meg családunkat és a távol levőket. Ha te benned bízva munkája utállát, hulla is munkájára áldásod karmatát. Hogyha víz rohan rá, és tőled kér segít, jóságos kezeddel hárítsd el a veszélyt, hogy így napról napra hálatelt szívvel dicsérjünk téged most és mindörökké. Amen. Imádkozzunk egy nagy beteg testvérünkért, aki nagy műtét előtt áll, és imádkozzunk egy 10 éves minisztránsunkért, akit csütörtökön operáltak agydaganattal. Jó Isten kegyelme legyen vele, és erre az imára hívom a honlapunkra látogató kedves híveket is. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas szűzanya, keservét a bűnök bajnak, eloszlatni van hatalmad. Hol már ember nem segíthet, a te erőd nem törik meg. Hői máj gyermekidnek, nem, te soha nem veted meg. Hol a szükség kínja nagy, mutasd meg, hogy anya vagy. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas szűzanya. Amen. Uram, hallgasd meg könyörgésünket. Szűz Mária, betegek gyógyítója. Szent Máté, apostol és evangelista. A szentmise véget ért, menjetek békével. Istenem.